Sziasztok! Sziasztok! Most ismét egy olyan témába fogunk közös videót csinálni, ami még nem volt, ugyanis autót még nem mutattunk be együtt. Szerintem. És én alapvetően nem is vagyok egy nagy autós. Nem, viszont ez az a márkának az a témaköre, ami megfogta Zsoltit is, és ez a márka még nem szerepelt a csatornán, és ez a készlet egyébként nem is volt bemutatóra betervezve, őszintén szólva, ugyanis ezt én azért szereztem be, hogy majd eladom. Viszont úgy döntöttem végül, hogy mutassuk már be, ugyanis hát én most Power Blockként fogok hivatkozni rá, de sokan csak a konténeres márkaként hivatkoznak rá, és találkozhattok vele ProBlock, a hivatalos oldaluk Power Build, valamint van olyan webshop, amelyek színű néven vannak, és régen ők voltak a Happy Build. Tehát, hogy így találkozhattok vele, de általában én Power Blockként hivatkozok rá. Ezek a nagyjából Speed Champions, vagy esetleg picit nagyobb méretű autós modelljeik vannak, amiknek ugye az extrája, hogy van egy konténeres display hozzá, ezért is szoktak így hivatkozni rájuk, ami kiállíthatóság szempontjából nagyon nagy bónusz. Igen. Azt kell mondjam. Meg hát, hogy minden szempontból szerintem. Igen, és te már be is szereztél belőle többet. Igen, nekem 4 darab van eddig, meg 2 van úton. 2 van úton. Tehát, hogy egy olyan embert is megragadtak, aki egyébként alapjáraton nem ilyen autóépítő. Melyikkel kezdted? A Minivel? Vagy? Igen, a Mini volt az első, de a Miniből most már van egy másik fajta is. Igen. Most az van úton egyébként a másik fajta is. Meg pick-upot is rendeltél. 2 pick-upot. 2 pick-upot, igen. Meg a bogár. Igen, a bogár. Nagyon jó volt az is. Tehát, hogy ezek azért nagyrészt mindig így érkeznek, ilyen dobozba. Igen. És például, akiktől én be tudom szerezni, ezek tipikusan azok a készletek, amik ők is általában erre egy dobozzal küldenek, mert hogy így az igazi és minőségi hatás kell, mert minőségi a dobozuk. Jól néz ki. Nagyon minőségi mindegyik a doboz, egyedi. Nagyon erős dobozuk van. Komolyan mondom, ez kiemelkedően nagyon jó dobozban van. És mindegyik, hát ez most ilyen sportautós, ez most ilyen halálos iramban tematikára próbál hajazni, de például azok, amiket én vettem, például a bogár meg a Mini, az egy ilyen summertime altémában voltak benne, és akkor annak volt egy egységes design kitalálása, egy design megoldása, de a színeik másak. Minden konténer más színű, ami az autóhoz jár, tehát kétszer ugyanazt nagyjából nem kapod meg. Úgyhogy igen, általában minden doboz úgy épül fel, hogy van egy ilyen kis fedőlap, van egy grafika vagy egyéb dolog, még van ugye a hátulja, amin látjuk másik szögből, van egy oldal, ahol jelzi az autónak a méreteit, hogy fog kinézni, valamint látjuk a konténerbe elhelyezve, ez 16,5 cm, ez 1,32-es arányú, PB8852-es a termékkódja, és még különféle jelzések mutatják, hogy ők bizony licenszelik sokszor az autókat, legtöbbször, úgyhogy hogy ez is a minőséghez ad hozzá, ez egy licenszelt Toyota konkrétan, és vannak még különféle feliratok rajta, és még egy kis sematikusan is jelzi. Igen, nekem, ez egy Speed Champions autó, kicsit mokosítva. Nekem szintén ez az első, amit összerakok, nem volt még powerblockos készlet a kezeim között, nem is bontottam még ki, csak átmentek a én nagyon kíváncsi leszek, mert elvileg itt már újítottak a matrica kérdésen. Elvileg printelt. És itt már printeltek, mert a matricájuk az botrányosan rossz. Tehát az azért tegyük hozzá, hogy azért már egy ilyen autónál ezt fölmatricázni. Hát igen. Tehát azért ezen látjátok. Ezt hallottam is tegnap, hogy beszéltétek, nem tudom már, hogy az élőben volt talán, hogy beszéltétek a matrica kérdést. Igen, ugyanis a porkamion az és én azt mondom, hogy én elvárnám a Legótól a kis készleteknél is egyébként, hogy a matricaív szűnjön meg, mert hogyha egy duplónál meg lehet azt oldani, hogy nincs matricaív, akkor oldjuk már meg egy Lego készletnél is, hogy nincs. Igen. Én értem, hogy ez bekorlátozza utána az elem felhasználhatóságát, hogy ugye van rajta, mit tudom, egy tűzoltó motívum vagy valami, persze. De ezt mindenki döntse el magának, hogy akar-e ilyet venni, vagy nem. Ha akar, akkor inkább ne ragasszunk már. Tehát, persze. Mert főleg az ilyeneknél, például ott van az F1-es széria a Legónál, a Speed Champions-on belül, dugig van rakva, baszki, mindegyik izével, matricával. A matrica év, hogy nagyon, mint az autó. És ugye az a probléma nála, hogy ott az ív, vagy a mintázat, az így megy több elemen fut át.
és nem tudod, az Istennek se tudod pontosan ragasztani, mert ezek a matricák kisebbek, mint maga az elem. Hát a pontosság, meg a másik az, hogy előbb mondtad az újrafelhasználhatóságot, hogy azt nem tudod úgy szétszerni sokszor, hogy ne sérüljön a matrica, vagy ne gyűrődjön. Igen. Megint. Na nézzük, hogy néz ki egy ilyen doboznak a belseje. Azt látom, hogy ebben lehet valószínűleg a konténer. Tehát ez itt szépen, szerintem mindegyiknél így lehet akkor bepakolva. Így. Szépen elhelyezzük. Sok kis zacsi, azt látom. Printelt. Igen. Printelt lesz. Bizony. Igen, mert itt már látni kellene a igen, itt vannak a felnik. Van ugye egy alapunk, gondolom erre kell majd ráépíteni. Van ugye egy útmutatónk, és bizony, van itt egy külön dobozkánk, ez szintén le van ragasztva. Ez nekem újítás, mert eddig ez a doboz ez nem teljesen volt fehér volt. Ja, ez már most, ez is abban benne a színbe. Volt, ugyanilyen kartondoboz volt, de csak fehér volt. Ez is abban a színbe pompázik most, mint maga az autó meg a konténer majd, ahogy látom. Különféle hangzatos. Passion never shut. Kis mottók, és ez ilyen nehezen jön ki belőle. Neki feszülök. És akkor ebben van benne a plexilap, amit a konténer elejére lehet így felhajtani, ugye? Igen. Rátenni. Valamint hát maga a vagányra lefújt konténer. Igen. Nézzétek. Tehát itt vannak a konténerajtók hozzá, minden konténerajtóban lesz majd fogantyú is, hogy ki tudjuk, ezek itt vannak külön. Ez ugye maga az alap, tehát erre fog rákerülni az autó. Ide. Voltak már ilyen lefújt? Tehát mindegyiknél ilyen mintás lefújt konténer van egyébként? Ilyen mintás, ott én még nem láttam. Hasonló? Vannak minták rajta, de persze, ennyire durván még de nem ez láttam. Jól néz ki azért. Igen. Tehát, hogy ez azért jól néz ki. Hát a Summertime az általában bele volt írva, azt hiszem a legtöbben, meg a pick-upokán nem tudom, hogy ott mi volt. Ez írva, jó, ez jó minőségű. Igen. Ez egy jó minőségű, masszív cucc. Az ajtók is szépen, ez lesz az ajtó, gondolom. Igen. Azt már nézik, hogy melyik ajtó hova így, esik. de hogy szépen a minta igen. Folyamatos. Tehát azt akartam megnézni, hogy folyamatos-e. Az alap minimális matrica az van. De nem ússzuk meg, egy. Matrica az van. Ez az egy matrica, ez ide fog kerülni majd a aljába, amikor az autó beáll. Hova? Az autó így lesz benne, és akkor általában ide szokott kerülni egy pin, és akkor egy ilyen plakettként. Na, de most ennél azt meg vagyok. Van egy kis kártyácska. Korábban ennél nagyobb matricai volt, olyan szempontból, hogy a műszerfalat például kellett, és azért egy ekkora méretben műszerfalat ragasztani ezzel a technikával, ami ennél van, ez a lehúzós, ugye? Igen, van egy nyomotunk, és akkor igen. van egy applikátor fólia rajta, és akkor a fóliát kéne, tehát ez papíron nagyon jól hangzik, ráragasztod, a fóliát lehúzod, és ott marad a cucc. Csak hogy az a baj, hogyha ez túl sokat áll rajta az applikáló fólia, akkor nem tudod külön választani a kettőt. Elkezdi tépni az alatt a lévét. Igen. Van hozzá egy kis papírka, ez is tök jó, egy kis kemény karton, ami jelzi, hogy ez egy collaboration keretében készült, tehát ez a cégnek együttműködése, még egy kis ilyen aláírásszerűség is volt. Ezek mind szintén hozzáadnak ahhoz, hogy ez is egy kicsit ezt a prémium hatást. De ez újítás, mert ez abban a négyben, ami nekem van, az nem. Ez a konténernek az útmutatója? Igen, a konténernek az útmutatója. Az külön van. Külön van egy kis papíron, de hát ugye ennek nem is kell több. Igen. Konténernek az útmutatója, és akkor itt van magának a autónak. Designer feltüntetve, Moonrock, ővel már találkoztál. Nekem az összeset ő dizájnolta. Legalábbis ami nálam van, az nálad van. Van egy kis útmutatónk, az elején elmondja a matricai felhelyezésének a módját, ha jól láttam, 2 fázis, elemszétszedő, és akkor innentől kezdődik az építés, egyes lépés, partlist a végén, és itt a 81-es lépés az utolsó, amikor már belehelyezted a konténerbe. Úgyhogy én kicsit izgatottan álltam a projekthez, mert mindenkitől csak hallottam, dicsérte, azért mindig pozitívak voltak a visszajelzések ezekről a készletekről, hát akkor már mutassunk be egyet a csatornán is, és akkor utána meg a jövőben akár majd jöhet még több is. Úgyhogy mindjárt összerakjuk, itt nem lesznek fázisok, mert egy 300-400 darabos készletről beszélünk, úgyhogy összerakjuk, és mindjárt látjátok a készmodellt együtt, megnézzük szépen, konténeren kívül, belül. Igen. Elkészültünk, pontosan, hogy összeraktam, mert most átadta Zsolti a lehetőséget. Ezt a kis Toyotát. Keveset épít, gondoltam, gyakoroljon. Jó van. Így néz ki.
egy ilyen készlet, mikor a konténeres diszplébe van, ugye most felnyitott állapotban, szépen bele van pattintva, itt van a kis plakettünk, ez az egyetlen egy matrica, ugye, ami benne van. Ebben ez volt az egyetlen matrica, amik nálam vannak, abban volt több is, a műszerfalra is kellett adni, de itt ezek minden printelt. És így néz ki, hogyha megfordítom, tök jó állapotban. Kicsit furcsa a megoldása a printelt elemeknek, mert igen, ezek a oldalsó karosszéria elemek, azok ilyen hordozó pléteken vannak rajta, ugyanolyan sorrendben, és mikor építed, erről le kell szedned, és úgy kell felrakosgatnod. Ilyen kisebb, nagyobb részek, azért jó pár ilyen fehér. És ezt a piszkos fejet, ezt értsétek úgy, hogy volt benne tényleg egy-kettő, ami piszkos volt. Tehát ez a kimaradt a gyártásból. Látszik, hogy használt, vagy valami hibája. Erre rakosgatták rá. Egyébként nagyon jó minőségű. Tehát érződik, hogy ez Gobrix. Rengeteg kis alkatrész, ugye ez hozzáad a részletességhez. Tehát, hogyha ezt most én így kiveszem, úgy van megoldva, hogy van az alján plusz 2 kis 1x6-os plét, és 2 kis ilyen apró pinre ül rá. Jó, hát most ilyesmi, hogy ajtónyitás, motorháztetőnyitást, ilyesmit ne várjatok ezektől a készletektől, de egyébként összességében... És ami engem meglepett, hogy ettől még azt sem várhatjuk, hogy gurul. Nem. Emlékeim szerint, amik nálam vannak, azok mind képesek a gurulásra. Ezek nem. Tehát, jó, most ott van az alján, de egyébként nem gurulnak, nem mozognak a kerekek, tehát ezek stabilan benne ülnek abba a tengelybe, és nem gurul, tehát ez tényleg csak egy kiállítási darab. De jól néz ki, jók az ívek, igen, ami nekünk iszonyatosan meglepett. Bezony. Van itt 2 darab elem, láthatjátok, nem tudom, én látszik, majd képen látszik a szélvédő két oldalán. Igen, ez az, amit printelve szokott megoldani a Lego, vagy ragasztani kell rá, de általában printeltetik ezeket az elemeket. Hogy itt ezek nagyon egyedi elemek, és így bele kellett és ezeket bele kellett süllyeszteni a szélvédőbe. Nagyon jól néz ki. Bizony. Úgyhogy jó, kicsit összefoglostam már, de tényleg jók az ívei, jól néznek ki a lámpák, tényleg minden matricázó van, itt ugye a hátsó légterelő, nagyon jól néznek ki a felnik, dísztárcsák, szerintem azok is jól néznek ki, krómozott elemek. A printeknek a minősége. Nem matricázva van, hanem printelve. Tehát az összes elem printelve. A fék, a kis fék vetétek. Azt tényleg azt nem is fogják látni a videón, nem, de még ahogy a féktárcsára rá van rakva a fékbetét, még külön rá kellett rakni azt is. Igen, rá kellett rakni, és azon is aprócska print van. Tehát, hogy hátul a kis kipufogók, ugye el van rejtve benne a két nitrós palack hátul, ugye a motor is aránylag ki van dolgozva, ezeket közben képeken úgy is látjátok. Itt egy icike-picike rés van ugye közte, ahol a hátsó rész meg összeül a szélvédő résszel, de az nem olyan zavaró. Összességében egy kis zseniális kis autó. Jó, hát a színe az nem feltétlenül a legférfiasabb ennek, most pont ilyen volt traktáron, de Zsolti, aki már rakott össze jó pár ilyen készletet, azért az elmondta, hogy ezen most ő is látja a fejlődést. Igen. Alapból a printekbe, az egyedi részekbe. Így van. Ebben azért nagyon sok egyedi alkatrész van, ami a Legónál nem létezik. A korábbiakban is volt egy-kettő, inkább ez az átfordítós, hogy mindkét oldalra bütykös, de ebbe ilyen szintű elemgyártás még én nem is láttam. És hogy a műszerfalon is van 2 printelt elemünk, van benne kormány, a váltót van, a 2 ülés meg van csinálva. Tehát, hogy tök jó. Amit lehet ebből az elemszámból, ebből a durván 400 elemből, mert annyiból áll, azt kioszták belőle. Nagyon tetszik az oldalán, az ajtóknál úgy megoldva, hogy picit be van süllyesztve, és mégis szépen folyamatosan minta attól függetlenül, hogy a printek végigfutnak. Úgyhogy, ha már most átáll a powerblock teljesen ezekre a printelt elemekre, akkor még inkább magasabbra teszik a igen, de remélem, hogy azért ez nem marad így, hogy a kereket nem lehet mozgatni. De mivel ugyanezzel a technikával épült az egyik pickupnak, vagy mind a 2 pickupnak, a kéknek is, a sárgának is a kereke, hát ezt most, hogyha hazamegyek, akkor azt meg fogom nézni, de akkor ezek szerint azok sem forognak. Egy-két helyen voltak benne azért érdekes építési mechanikák, tehát, hogy már ilyen mock-szerű, részletességű építési mechanikák. Talán itt a hátsó légterelőt és a hátsó borító karosszéria volt a legmacerásabb ide belepasszintani, illeszteni, és 2 ezekkel a hajlított elemekkel. Igen, karelemekkel volt, meg arra kellett rápattintani, és akkor úgy addig hajligatni, illeszgetni, még ide be nem passzol pontosan a helyére, de egyébként tök jó.
az a sok kis elem meg ugye még hozzáad a részletekhez, meg rásegít ahhoz, hogy olyan alakja is legyen nagyjából, mint a valós autónak. Azt írja már meg valaki, hogy ez mi. Mert többi készlethez nincs, ehhez volt. Ehhez volt, és nem tudjuk, hogy mi akar ez. És fogalmunk sincs, hogy ez mi. Nem mondom, hogy valamit kisorsolunk a komment helyes válaszolók között, mert nem tudom leellenőrizni, hogy helyesen válaszoltál-e. Nem tudom, de ez van. Úgyhogy ezt így, ezzel a kis tartóval, így erre a kettő, csak oda kell pozícionálni, hogy pont oda essen. Így rá lehet passzintani. Benne van, és lehajtani a plexit. És most lehet, hogy kicsit tükröződik a fény, de ez a diszpléje. És oldalt az ajtókon van kilincs, és még ki is nyitható a konténer. Plusz, hogyha megfigyelitek, vannak bütykök, és én nálam úgy is van elrakva, hogy kettő-kettő van egymáson, tehát igen, egymásra rakható. Tehát egy másik konténerest így szépen rácuppanthatsz a tetejére. És akkor hát a felnyitása az meg hasonlóképpen. Ennyi. Ez a konténeres diszplé szerintem egy zseniális megoldás. Hát még nekem jobban tetszik az egész átlátszó plexis megoldásnál. Teljesen jó. Egyébként úgy is meg lehet csinálni akár, hogy ezt a plexit, ezt nem rakod, úgy meg lehet csinálni? Nem tudod. Hogy? Mert hogy erre fogatod rá az ajtót. Tehát, hogyha nem rakod bele a plexit, nem tudod rárakni az ajtót. Tehát mindenképpen rá kell raknod, tehát nem tudod kiállítani úgy, hogy nincs rajta a plexi. Úgy van. Úgyhogy nekem nagyon pozitív csalódás volt, pozitív csalódás, igen, ilyet lehet mondani. Mondom, azért oda kell figyelni, tehát ez se egy ilyen 6-7-8-10 éveseknek. Nekem inkább ez a csalódás, hogy nem forog a kerék. Én komolyan mondom, már most kezdek megdöbbenni, hogy vajon egyiken sem forgott a kerék, és én eddig totál abban voltam, hogy igen. Hú, elő kell szedjem majd a négyet. Majd megnézed, igen. De jól néz ki, jók a színek, jó az elemminőség, az útmutató attól függetlenül, hogy nem nagy követhető. Egy lépésben azért elég sok alkatrészt használ fel, tehát az jellemző rá, de épít egy ilyen kis szabmodelleket is, blokkokat, amiket aztán egybe kell rápattintani. Sőt, ami most engem meglepett, hogy itt a csomagoláson belül is már volt olyan rész, ami össze volt rakva. Igen, hát volt benne pár rész, egy-kettő, ami össze volt rakva, ezeket úgy is mutatja, valamint a korábbi készleteknél összeraktál nem volt számozott zacskókként fázisra szétszedve, hanem neked kellett önteni, ez viszont 3 fázisra szét volt szedve. Igen. Úgyhogy ezekben is fejlődés mutatkozik. Úgyhogy még valószínűleg lesz még ilyen bemutató a csatornán, mert kértem Zsoltit, hogy majd ami neki meg van konténeres brigádja, azt hozza már majd el egy alkalommal, és akkor azokat, hát már azok össze vannak rakva, de azokat így megnézzük együtt egymás mellett. Kivéve azt a kettőt, ami még most jön. Persze. Range Rover beütési valami Ford terepjáró. Meg a másik. Egyik, meg a másik mini. Igen. Úgyhogy írjátok már meg kommentbe, légy szíves, hogy nektek hogy tetszett. Nekem tetszett. Tehát, hogyha valaki szereti az autókat, szereti ezt a Speed Champions méretarányt, akkor ezek a powerblockos, konténeres autók, ezek tökéletes választások, igen, hogyha minőségi készletre vágytok. Van benne egy-két érdekesebb építési megoldás, tényleg oda kell figyelni, vagy ahol óvatosan kell felhelyezni, de aki azért építgetett már, az meg szerintem megoldja. Meg ezt tényleg ezt inkább felnőtteknek, vagy már inkább kamaszoknak ajánlom, tehát nem kisebb gyerekeknek. Igen, tehát ezzel ne akarjon játszani senki, főleg így, hogy nem gurul a kerék. Nem biztos, hogy ezzel túl tudok lépni, hogy nem gurul. Utána játékra sem mondanám alkalmasnak, igen, tehát hogy ez inkább tényleg egy ilyen display cucc kiállítási darab. Úgyhogy várjuk a kommenteket, meg a feliratkozást, hogyha tetszett a bemutató, meg a lájkot, és írjátok meg azt is, hogy tetszenek ezek a kis plusz projektek, amit itt a mokon kívül, a nagy mokon kívül Zsoltival összehozunk. Mert hát nem szeretnénk, van, hogy jó sok szünet van a mokba, és azért legyen már közös tartalom. Úgyhogy hazamegy Zsolti, megnézi a kereket, és majd megírja, hogy mi a tapasztalat. Mi pedig hamarosan érkezünk a következő bemutatóval. További szép napot nektek! Sziasztok!